Motorikusan elég megbízható, a szolenoid szerepeket, tehát a vanosszal volt egy kis problémám, ezt orvosoltam, ez ugye bármikor várható egy ilyen korú autónál, ugye ez az, ami egy kicsit úgy zsebben nyúlós, de amúgy önmagában egy elég megbízható autó. Hát igazándiból 14 alá, 13 fél alá biztos, hogy nem tudom vinni, nem is nagyon mérgetem, egyszer még az elején úgy figyeltem, hogy mennyit teszik, de az alá nem, tehát a fölött jóval fölötte, de viszont nagyon megy az autó. Hát nagyon meg tud indulni. Hát igazándiból 250 000 kilométertől volt valami 300-400 000, és ugye rengeteg órát visszatekernek. Na most ebben az ember nem lehet biztos, hogy most ebben ennyi a kilométer, de önmagában az ülések, meg az alja elég szép volt neki, meg a motorja is még úgy jól muzsikál, így van. Azon kívül mondom, hogy én előttem egy olyan tulajdonos volt az autó, aki egy kicsit leélte, de már így kezd összeállni. Hát igazándiból egy vízpumpát kellett rajta cserélnem, ezt a legelső kilométeren ezt már tudtam, hogy ez cserés lesz. Két első lámpát, két hátsó lámpát, wifi beolaj, kardán teljesen fel lett újítva, a váltóm meg lett csinálva, új kuplungot kapott, kettős tömegűt kapott, két hátsó elektromos ablakom elő lett cserélve rajta, ez a zár lett kicserélve, tehát a bal első zár, egy első szélvédő kerettel együtt természetesen, olajszűrő, ugye ez alap volt, tehát amikor megvettem, ez nem volt kérdés. Mondhatjuk, hogy az autóvételárának a harmada legalább ráment azóta. Lazán, hogyne, több mint a harmada. Akkor a tankban lévő benzinpumpa is tönkre volt már, úgyhogy effektíve elég jól így át lett zongoráz az autó. Így van, meg ugye 19-es kerekek voltak rajta, és én gyárit vettem meg rá, egy elég szép felújított gyári felét. Láthatjuk a vágóképeken. Így van. A gumikról mesélj valamit, milyen összegbe lehet egy M5-öst felgumizni a gyári 19-es? 18-as igazából Hankok gumival rajta, azt hiszem elő 2.35, hátul 2.55, ha jól emlékszem. A Hankok volt még az, amire azt mondom, hogy elég jó. Ugye sokat megyek az autóval, mint minden autó, egyébként rengeteget, tehát mindennapi használatban van az autó. A Michelin az olyan egy gumi, ami elég ilyen puha, tehát az hamar elkopik, nagyon jó. Tehát nagyon jó az autónak az úttartása vele, de viszont a Hankok az szerintem, véleményem szerint, ami kicsit tovább kibírja, tehát kilométerbe így ki lehet tolni
régen. És ez a motorhoz, V8-as MS motorhoz rendkívül jó passz, ez a kézi 6-os váltó, ahogy látom. Igen. Felújítottad ezt a váltógombot is, vártam, vagy kicserélted? Így van, maga a gomb és a szoknya az igen így van, ez egybe van, és ezt így rendeltem meg, tehát ez is új. Milyennek érzed a váltóját? Hát a váltó hidegen igazándiból egy kicsit szorosabb, állítólag, mint ahogy több E39M tulajjal beszéltem, ez normális, tehát hidegen egy kicsit szorosabb, és mikor bemelegszik a váltó, akkor viszont nagyon jó, nagyon pontos, de mint mondtam, ez fel lett újítva, úgyhogy szuperul működik most. Szuper. Az autófutóműve fékje, esetleg kormányzás, kormánymű, mennyire érzed az első idegvégződését? A lökhárítón, első lökhárító végénél kezdődnek, vagy mennyire érzed kezesnek az autót? Nagyon kezes az autó. Igazán úgy vettem az autót, hogy sportfutómű, tehát állítható futómű van alatta. Amit ki akartam cserélni, egy gyárit szerettem volna alávenni, de nem találok sehol se. Igazán ez a problémám, mert szerettem volna, hogyha teljesen gyári lenne az autó, de nem bánom igazándiból, mert elég jó az úttartása. Tehát elég kemény, tehát ugye német autópályán próbálva, 280 és fölötte is gyönyörű. Nem ráz a nem, minden szuper. Az, ami véleményem szerint egy kicsit gyengúsz, az a fék, de ahogy észrevettem, majdnem minden autónál alá van kalibrálva a fékrendszer. Gyári féktárcsákat? Féktárcsákat, vagy mit vettél rá valamit? Nem igazándiból ez gyári tárcsa, ami fenn van, gyári fékrendszer, ez volt fent rajta, tehát még nagyon jó állapotban volt, amikor én megvettem az autót, ez fél évvel ezelőtt vettem, 8 hónappal körülbelül az autót, és nekem azzal nem kellett foglalkoznom. Ugye a tempomattól elkezdve ugye a hangosítás, illetve a telefonnak a felvétele. Bluetooth? Vagy ez még nem, ez még a nem, ez még régi, így van. Jobbra meg akkor a tempomat állítása. Így van. Elektromos ablakok elől-hátul, és egész jól működik, akadás nélkül. Ebben már van elakadás jelző, ugye itt fenn? Héderbe, úgy tudom, az 5-ösökben volt, tehát ilyen kinyúlsz, és akkor fekete alkantara, tetőkárpit, síberás, a síberát majd demozhatsz vele esetleg. Ilyen érzékeny vagyok igazándiból a húzatra, de annyi viszont kell, hogy friss levegő legyen az autóba. Így nem szoktam elhúzni, de működik szuperül, tehát nincs vele semmi gond, probléma. Hál' Istennek. Szuper. Gyönyörűen működik. Jó. Van benne a sötétítő roló hátul elektromos. Azt meg lemozzuk le. Ez ennyire. Így. Teljesen jó. Hát az enyém ennél foghíjasabb, úgyhogy... Ez milyen bőr belső? Hát ezt ne is kérdezz tőlem igazán, mert sosem tetszett nekem a világos belső, ez az autónál volt az első az, amikor azt mondtam, hogy ez a világos belső az nagyon passzol ez a sötét, hát fekete autóhoz. Ez nagyon bejött nekem, ez nagyon tetszik. Igaz, az autó le volt éve, mikor megvettem, de most már azért alakulgat, elég jó állapotban. Csak a hátsóban van benn. Igazándiból ez gyári. Tartozik az autónak, így ez gyárilag benne van. Oldalt is sötétített volt az autó, fóliázva volt. Ja, nem kézirolós. Így van. Úgy azokat leszettem, mert azok csúnyák is voltak, meg nem szabad azokat fent hagyni. Milyen frankó C-oszlop világításon. Igaz? Így van, ez a bárkit nagyon lehet ütni. Még Mr. President meg Venga Boys koncertre jártunk, mikor ezek kijöttek. Így van. Meg Viva televíziót néztünk, meg Így van.
De még mindig működik, megy. Mióta vannak BMW-d, mióta van ez a BMW iránti szeretet, és hogy jött az M5-re ez a választás? Hát igazándiból én jó 25 éve nagyon szeretem a BMW-ket. E28 volt az első, egy 525i, és azóta ez a szerelem, de inkább a régi BMW-ket szeretem, tehát így 87-ig bezárólag. Ez az autó, ez igazándiból úgy gondolom, hogy az újabb autók között is még a legmegbízhatóbb. Tehát ezután, amik jönnek, azért elég, tehát a turbós változatok például, azok elég sok a probléma. Én úgy gondoltam, ez a V8, a Vanoson kívül sok minden gondja, baja úgy nem nagyon lehet, és úgy a V8 szerintem bírni fogja, tehát azért. De egyébként maga a formája abszolút nem tetszett sohasem, tehát nem voltam oda én az új autókért, így új autó, hát 99-es.